ő el tudja fogadni, igen, ezekre parancsoltak mindent, vagy pedig erről más. Can you actually accept that he was only taking orders? Ugye nyilván mindenki ezzel érhető. No. No, he had a choice. He always had a choice. Mindig volt választása. Nem tudja elfogadni, hogy parancsra. A családja egyébként mikor milyen ember volt, magánemberként tudott lesz? Az ő családja, az emlékei, tehát mit meséltek róla, mint magánember, mint katona, meg mint... As a private person, what did your parents say about your grandfather? We never talked about him much. Soha nem beszéltek róla. No, we didn't condone the Holocaust at home. We always said it was bad, and the Nazis were bad. But mindig mondták, hogy a holokauszt az rossz, és a nácik rosszak, de az, hogy a nagypapájáról beszéltek volna, ez nem történt meg. But the narrative was water under the bridge. Ez már Dunán, hogy lefolyt, több víz folyt a Dunán, hogy mondják, hogy ez? Sok víz lefolyt a Dunán. Like, we can't do nothing about it. That was my dad's words. There's nothing we can do. Ezzel már mi nem tudunk mit csinálni. Water under the bridge. Hogy mindent water under the bridge? But I always realized not speaking about it is as bad. Ő szerinte nem beszélni erről, amik történtek, amit ő csinál, az nagyon rossz, hogy nem beszélni. Tehát, és a családban érezték úgy, hogy azért nem beszélnek róla, mert jobb hallgatni, tehát egy jótékony lepellel ezt így kerülték, ezt a témát. You think your parents did not speak about this because it's better to keep quiet? Because they were ashamed. Szégyen. Volt egy szégyenérzet. Ez a normálisan gondolkodó németeknél a kollektív bűntudat. De az iskolában hallott erről. If I remember from the last interview, in school you heard about this whole thing. Az iskolában hallott erről először, és a neve Höss, és akkor visszament, and afterwards you started asking. Nem gondolkozott azon, hogy nevet változtat? You never thought about changing names? Not really. Nem igazából. Hát ez egy nagyszerű kiállás is, ilyen szemszögből nézve. Ő teljesen kiáll ezzel. Mondom, hogy ő nagyon lelkileg ezt átélte, és azért is van itten, meg más helyekre is, most volt Floridában is, hogy erről beszéljen. Szóval, aki adná neki lehetőséget, hogy beszéljen, akkor ő ezt megteszi. És ezért hívtuk őt is most ide. Milyen érzés neki, amikor holokauszt túlélőkkel találkozik, esetleg pont auschwitzi túlélőkkel? What feeling do you have when you meet somebody who's a Holocaust survivor, especially from Auschwitz? First of all, I feel very blessed that I can meet someone. Nagyon megtisztelve érzi magát, hogy tud találkozni egy ilyen emberrel. And thankful that I can actually meet those people and then look in their eyes and just show them that I'm not like that. És hálás, hogy meg tudja ismerni az embereket, és szembe tud nézni velük, és hogy mutatni, hogy ő nem ilyen. Amíg ez számára nem lett világos, vagy egyértelmű, ő hogy képzelte fiatalon a jövőjét? Mi lett volna, ha ez mondjuk nem derül ki? Nem tudom, érthető így a kérdés, hogy mi lett volna az alternatív élete, ha nem derül ki neki a felnőtt egy ilyen What would happen in your alternative life if this reality you were never aware of? I'm sorry, can you? If you were never aware of what happened, that this grandfather was this evil person, how do you think your life would have been different from what it is today? I think knowing my grandfather and what he did, and what he accepted as his reality, anti-Semitism, socio-Darwinism, all those things, those bad, ideologies that he had swallowed and believed. I probably would have seen things differently, but with him being this marker in my life, and realizing how evil he was, and also understanding that people are capable of doing terrible things, depending on how they grew up
and what they believe and how they're conditioned, their soul is conditioned. And anyone can slip into such a role. And it happens all the time today. People who, I mean, like I said, Machiavelli, right? The cost justifies the means. So what is your cost? Ő tudja azt, hogy ez a Machiavelli gondolkozás, hogy a végső... A cél szentesíti az eszközt. Ez az. Ne haragudjatok, az én magyarom a két elleniből van, amit itt végeztem. De ez 98%-os. Mondjuk, hát magyarul beszélek, a feleségemmel minden nap. De szóval ő gondolja, hogy sok ember ilyen, akinek azt mondják, hogy ugorjál, megkérdezi, hogy milyen magasra. Ezt most már én adom hozzá ezeket az amerikai szókincseket, hogy give me an order, just tell me how high to jump. Hogy emberek elfogadják. Na most ezt ti is tudjátok, mint újságírók, akik Magyarországon éltek, és a szüleid átélték a kommunizmust, az is el lett fogadva. Hát a forradalom, hogy történt, mikor én voltam gyerek, annak vége volt, aztán mindenki visszaesett a pártba, mindenki csinálta a dolgát, volt a Kádár Jancsi, aki lecsukott embereket. Úgy ment itt is. Itt nácizmus volt a háború előtt, a horthy nácizmus, meg a nyilas nácizmus, aztán volt a kommunista nácizmus 40-ig, és most van egy kis rendetlenség. Finoman fogalmazni. A kollégával egy túlélőről csináltunk a háború 80. évfordulójára egy filmet. Ki volt? Kertész Éva, a Kertész Dininek a feleség. Fájt, nem a Fájt Éva? Tessék? A Kertész Imrének a felesége. Igen, a Dininek a felesége, igen. Nem az Imrének, a Dininek. És ő mondta, hogy ők nem haragudtak, mert akkor az egész életüket szétmarta volna a harag. Viszont érte Kait valaha atrocitás emiatt, hogy akár lelki, akár fizikai, hogy ő kicsoda? Ezt már kérdezted, mondta, hogy nem. Mondta, hogy nem. Na, ismételve a kérdést. Akkor én felejtettem el. Jó, én neked fuzikon? Egyelőre nincsen. Igen, hogy bár én csináltam már vele interjút, de amikor Auschwitzba mentek, hogy van ez a dokumentumfilm az HBO-n, azt ajánlom, hogy ez egy nagyon Évben kell megnézni. igen, hogy akkor nem volt benne az, hogy ugye ahol az egész családnapot... When the film was shown on HBO, she's talking about that. Yeah, we already talked about that, hogy nem mentek el arra a helyre, ahol a család élt. Hogy azt addigra már lebontották, ott már csak egy rét volt, vagy ott az mi történt? When you made the film, did you go to the place where the family lived, you know, in the garden, where the garden was? Yeah, we walked around the house. The Polish family that lived there, they were very gracious. A lengyel család, aki ott él mostan, az nagyon kedvesek voltak. So there's a Polish family that actually lives in the house that your grandfather and grandmother and your parents. Yes. Wow. Yeah, we saw the garden. We also saw the tunnel in the basement. There's a tunnel Yeah. that goes through from. He could actually go from his house beneath the wall, basically. Nem, látták az egészet, és most egy lengyel család él. És ők nem mentek be a házba, csak tudták, hogy ott lakik egy lengyel család. Igen. Does this Polish family know about who lived there before? Oh yeah. And how did they react? Well, I mean, obviously they were, they were not condoning, the Nazis and all that, But they didn't feel uncomfortable living No, there? we didn't. I didn't feel. They were just like opening the house. Nem beszéltek olyan sokat a lengyel lakókkal, mert én kérdeztem én is, hogy azok nem zavarja, hogy ilyen helyen élnek. Nem, ott élnek. Ide figyelj, ne felejtsetek el valamit. A háború alatt, mikor elvették a zsidókat, egy csomóan beköltöztek. Igen. És mikor visszajöttek néhány zsidók, visszajöttél? Te is visszajöttél? Nagyon haragudtak, hogy valaki élve maradt. Nem tudom, láttad, hogy Rudolf Péternek van egy filmje, 1945 a címe, ami teljesen erről szól. Én nem látom még azt. Hát különben. Nem kérdezem. Van egy demagóg kérdésem, hogy mi annak idején forgattunk az Ámon Götznek a unokájával, aki egy Ámon Göt, ő egy, hát ennek a másik lengyel haláltábornak volt a parancsnoka.
parancsnoka. Do you know Amon Göt, yes? She Amon Göt? filmed another concentration camp. Yes. Amon Göt. Amon Göt. Göt. Amon Göt. He was one of the main characters in Schindler's List. Yeah, heard the He was a very crazy person. És hogy mi forgattunk az ő unokájával, aki egy fekete nő. She did a film with a granddaughter who was a black lady. És ugye említette, hogy egy Baliról származó felesége van, és hogyha jól tudom, András, hogy rosszul fordítsák, hogy rosszul tudom, hogy ugye tőle vannak a gyerekek. Igaz? Ezt jól tudom, András, hogy a gyerekei az a Bali hölgytől való. Még egyszer? Az ő a Kainak a gyerekei, Igen. azok a Bali feleségétől származnak. Your children is from your wife from Bali, yes? Yes, we have 4 children. Bali. Négy gyerek. Igen. Na de hát a Göt unokájának is feltettük azt a kérdést, hát hogy Igen. gyakorlatilag a náci De már rezsim... 4 unokák lennének. De a náci A bölcs rezsim... gyerekei, Igen, meg a nagypapa. András, csak azt akarom mondani, hogy lett egy fekete unokája az Igen. Amon Götnek. Igen. Most a Rudolf Höss Rudolf Höss unokája. unokája, az is egy... félsötét. azok sem árják, úgymond, tehát gyakorlatilag kivégezték It's volna. ironical that now you have children who are half somewhat colored, and which Nazis would say they should go to concentration camps. Igen, it's ironical. Ironical, Igen. yes. Na, mi van ebben? I think it's just interesting to think about it. I'm sorry to ask that, but I think it's just to... Tényleg sok irónia van. Igen. Sok az irónia. Az, Másik, hogy itt vagyok, aki 8 éves korában elment, az is irónia. másik furcsa kérdésem, András, ezt majd légy szíves Szívesen. interpretáld, hogy Okay. ha belenéz a tükörbe, látja az édes a nagypapájának a vonásait, hogy ez milyen érzést kell. Oh, interesting question. When you look in the mirror and you see your face, do you see anything of your grandfather at all? Egész másképp nézett. Not really. I mean, He looked different. He didn't look like you. Yeah, látták képet a Rudolf Hössről. But maybe when Kai was younger a little bit. De neki nincs, most nem gyűri ez a dolog, éli az életét, nagyon Csak lelkés. I was just asking. Nem néz a tükörbe, hogy hófehér perfect. vagyok, Okay, és good question. Yeah. Hát de semmi. mindenkinek más ez. Igen. I think one of the reasons also we didn't have. Én benézek a tükörbe, és valahol vörös haja. I mean, Ezt így kívülről mi úgy látjuk, hogy egy óriási keresztet cipel, és ezt mondom, ez erre nem. Nem, de ezt a szerepet úgy tehát ő maradhatna háttérbe is. Ja, nincs a háttérben. No, they're asking that how you handle today's life with this. And I said, you do a lot of work against anti-Semitism and for Israel. És így próbálja magát. It's possible, I ask you this question, even if your grandfather was not a big Nazi, your grandfather was just a normal person, you as being what you are, you would probably be just as much against anti-Semitism and for Israel anyway. Sure. I mean, I understand. I mean, It's not out of guilt you do this. No, it's not guilt. No, it's passion because so much pain. My grandfather was part of that machine, and they inflicted so much pain. But my question, even if you did not have this grandfather, as an individual, Kai Höss. I mean, knowing what I know today, absolutely, I'd be pro-Israel and I love God's people. I mean, I have my reasons. Ha nem is lenne ez a nagypapa, ő akkor is lelkileg ellene van a rasszizmusnak, ellene van az antiszemitizmusnak, ellene van minden kisebbségnek a kizárásáról, és Izrael mellett áll. Mert a Biblia egy hívő keresztény ember, és a Biblia úgy mondja, hogy a zsidók akkor választott emberek. Én nem tudom, mire választottak minket, de ő azt gondolja, mint vallásos. Hegedűs a háztető. Válasszál valaki mást. I think you're right. Lelkészként, I understood Biblia. Choose somebody else. lelkészként, keresztény emberként mi a véleménye az egyháznak a passzivitására, ami jellemző a
as a religious person, as a pastor, what is your opinion of the Vatican and how they handle everything? Well, you know, over the years we've seen. Az egyház, mint a katolikus egyház. Well, let's put it that way: the church over the years has often been part of the persecuting the Jews, right? Az egyház mindig benne volt ebben. And it has to do with the lack of understanding of Scripture. És a Pályos 12, tudjuk azt, hogy az egyház együttműködött, és megszöktek a nácik utána segítségével az egyháznak. De ez mind köztudatos. Lehet, hogy Magyarországon nem, de nyugaton, Amerikában erről olvasunk, ez mind köztudatos nálunk. Hogy mi itt a köztudatos, én tényleg nem tudom. Kevés dolog köztudatos. Rajtatok kívül. Reméljük vége lesz. Rajtatok kívül. Nagy feladata, szerintem most én szoktam mondani magamtól, nagy feladata van nektek, mint sajtó, hogy az igazságot ti derítsd. Borzasztó, Nem számítunk semmi jó. borzasztó, hogy a történelem ismét. Nem tanulunk. He's saying that now they're a Swiss organization, a Blick, and they might kick them out of Hungary because there's a new law coming in. That if they say something against the government, Ausfahrt. It's a Ringier family. Geiger. Tessék? It's a Ringier family company. Ezt Europe. is Springer, persze, a Springerjék így van. Alex Springer. That's Nem tudom mondani, hogy újságról van. Oké? Oké, én kész vagyok. Meg Nagyon szépen Jöttök köszönöm. este? Jöttök este? Ezt nem tudom neked megmondani, András, mert én most beülünk, ezt megcsináljuk. De ha ráértek, gyertek este 7-kor. Nem látnak még az esti kapacitások. De azon kívül holnap is ott lesz a Goldmark teremben 6-kor, mert akkor lesz egy díjátadás Fischer Ádámon. Te nem láttad már a programot? Nem. De Adtam kártyákat nektek? Ez hánykor lesz egyébként? 6. Tessék? Nem 6-kor. Tehát az holnap este 6 És hol Adtam lesz? vizitkártyát még nektek? nem adtál, megköszönjük. Cserélünk. És hol lesz? Ha még van. Goldmark teremben. Az ugyanitt van? Az más. Goldmark terem hol van? Igen. András, a Goldmark terem hol van? Goldmark teremben. De azt Kimegyünk veletek a kocsimhoz, ahol nektek. Jó. Igen. Adtam neked egy kártyát? Igen, De neked nem kell a kártya, mert tudod Van a róla. ingyenes. Van még kérdés? Nekem nem, én már fogadtam vele. Kész vagyunk. Szia Péter! We are finished it, but I Jött need az some picture. RTL, meg a Okay. Blick. yeah. And Többiek basztak. Hát a két függet. what I think for the idea, Igen, ezt nagyon tényleg. I would like Igen. get me Nem the értem, shine hogy valaki. from the scan. Can you sit